Ez egy 2019-es 4x4-es Full Prestige Duster a 150 lovas motorral, amit igazából mindenki merci motornak hív, pedig a Daimler, Nissan és a Renault közös fejlesztése. 1,33 TCE a neve, vagyis 1330 köbcentis, 150 lóerős és 250 Nm a nyomatéka, érzik is. Elvileg jó kell gyorsuljon nagyon. Na lássuk! Nagyon megy. 10,4 másodperc alatt gyorsul 100-ra, valamint 191 km/h a végsebessége, ami bőven elég. A pontos megnevezése az M282-es motorkódú motor, amely képes arra, hogy a 3-as és a 4-es hengert útközben le tudja kapcsolni, így az autó vitorlázik menet közben. Ennek is köszönhetően egy 6 literes átlagfogyasztással ki tudunk jönni ezzel a Dusterrel. Én ha vennék, ezt venném, pedig nagyon dízelpárti vagyok, az 1.5-ös DCI-nél szerintem erősebb és keményebb Renault motor nincs, viszont ahogy ez az autó reagál az embernek minden egyes mozdulatára, tényleg a gázra is azonnal szökik, nem az van, mint az elektromos gázpedáloknál, hogy szép lassan veszi fel a fordulatot. Gyönyörű, a kapcsolás is teljesen más, a fokozatok másképp vannak kiosztva, tehát nem az az 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, mint a régi Dustereknél, hogy még 40-nel megyünk, de már 4-esbe vagyunk. Nagyon sok idő telt el azért az első generáció óta, ami 2010-ben debütált. Azoknak a Dustereknek is tökéletes volt a menetdinamikájuk, viszont kényelem, ergonómia és belső anyagok használatával nem álltak igazán jól. Nagyon sokan mondták, hogy a Logan belseje van az autóknak, igazuk volt, tényleg kopogós műanyagokból volt és kényelmetlen ülésekkel. Ezen egy kicsit javított a 2013-as facelift, amikor is üléseket, első lámpákat, hátsó lámpákat és egy-két apróságot kicseréltek, valamint a fokozat kiosztáson is egy kicsit változtattak, de ez lett az igazi újítás és ez lett az igazi fejlődés csúcsa. 2017-től gyártják ezt a kasznis verziót. Mi is tartozik a Prestige modellekhez? 17-es alufelnivel van, már elnézést, hogy mocskos, de a Duster így szép. Itt van a kis emblémánk, hogy 4x4-es. Van az autóban 4 oldali kamera, 2 a két oldali tükörbe, egy tolatókamera, valamint egy az elején. Egy kis érdekesség, aki első gajtörőt szeretne az autóra, az gondolja meg, mert az első kamerának pontosan eltakarja a képét, úgyhogy nem annyira előnyös. Hátul sötétített ablakaink vannak, fölül megkaptuk a krómszínű tetőcsomagtartónkat a nagy Duster felirattal, hogy biztosak legyünk benne, hogy Dusterrel vagyunk. Nekem személy szerint nagyon tetszik, hogyha választhatnék magamnak most szabadidő terepjárót, akkor ezt választanám. Nem lehet összehasonlítani a konkurens modellekkel, ugye ide vehessük a Suzuki Vitarát is például, az inkább azért utcára van hangolva, ez nagyon-nagyon bírja még mindig a tökéletes terepet. Ez már a Dacia harmadik autója, amit a Dacia Logan platformjára építenek, a Sandero és a Logan után ugye ez lett a harmadik. 204 mm a hasmagasságunk, ami ritka az a terep, ahol nem lenne elég, valamint 2673 mm-es tengelytávunk van, ami tényleg olyan dombokon, ami itt nálunk is a környéken van, itt van minden. Bőven megteszi, tehát én még az alját sehol se tudtam leérinteni, pedig próbálkoztam. 1822 mm széles és 1625 mm magas, valamint 4315 mm a teljes hossza. A törésteszten nem a legjobb, tehát 3 csillagos, felnőttek részére 72%, gyerekek részére 66% a védettség, viszont ebben már vannak függönylégzsákok, első légzsákok, üléslégzsákok is, csak annyi, hogy hátul sajnos ezekből nem jutott. Csináltunk már tesztet a 2018-as Dusterrel is, ha ide kattintasz az autótesztek között meg tudod nézni, valamint ugyanúgy külön tesztet csináltunk a Tech Road verziókról is, ami most elég felkapott, az autótesztek között azt is megtalálod. Hátulról is pofás az autó, ha megnézitek, akkor ezek a hátsó lámpák eléggé Suzuki Jimisek, vagy éppen Jeep Renegade, bármelyiket sorolhatnánk, a mai divatautóknak mindez a kocka alakú hátsó lámpa az elsődleges kinézeti formája, viszont ennél még megspékelték egy régebb a rajzfilmekben használt
XR, mint mikor meghalt egy karakter, akkor olyan X volt a szeme helyett, vagy Leokoplasz, nem tudom, sokféle verziót hallottunk már. A csomagtartónk az bőven elegendő. Ide most be van pakolva egy csomó promós doboz. Ha valaki szeretne felfedezni, milyen egy új fullos Dacia, az megteheti. És amire figyeltek külön, 2 darab fogantyunk van, tehát ha innen kell lecsukjuk, vagy innen, akkor is tökéletesen megfelel. Kaptunk egy szép nagy gyári vonóhorgot, ami, megjegyzem, nem is drága, és érdemes feltenni az ember, hogyha szeretne húzogatni ezt azt erre-arra, akkor lehet. Van egy kis hátsó szárnyunk, ide van beépítve a hátsó kameránk. Igazából az eső nem kapja, a sár nem nagyon kapja, mert annál alább vannak részek, amik eltakarják, tehát nem kell olyan gyakran tisztítani. Elől is már a tavalyi modellhez hasonlóan bemutattam, hogy nappali ledes fényeink vannak, ezen kívül a többi lámpa részünk az halogén. Itt a hűtőrácson jól néznek ki ezek a krómmal kiemelt kis kockák, szerintem sokkal szebb, mint az a minden autónál látott mélyrácsos verzió. Itt megkaptunk egy ilyen nagy Dacia jelnek a fordítottja, csak éppen fejjel lefelé, ha megfigyelitek, egy nagy műanyag részt, ami védje. Az első ablakunk szép nagy, jó be van dőtve, tehát a légellenállásunk se veszélyes, 130-nál még egész tűrhető a hang. Főleg ennél a benzines verziónál, ugye nem pötyög benne a dízel, tehát tényleg ez egy halkautó. Külső jegyekben körülbelül ennyi, ami a Prestige modellt meg tudja határozni, az érdekességek inkább belül vannak. Nézzük is meg! Mint korábbi tesztemben végigmutogattam, így most nem térek ki nagyon-nagyon részletesen a Duster belsejére, mivel ebben nem változott semmi, csak a motor változott, ugye. Tehát egy komfortos, már modernnek mondható és kényelmes belsővel találkozunk. Van combtámaszunk, ezen kívül van egy nagyon jó oldaltartó ülésünk, aminek az anyaga tényleg olyan bőr-textil keverék, tehát jó puha. Nincs szaga, mint az első generációs Loganeknek, ez nagyon-nagyon jól el lett találva. A vezető kapott egy kis könyöklőt, ami természetesen felhajtható, tehát hogy akinek szüksége van rá, azt tudja használni, jó puha az anyagminőség. Ide alul megkaptuk a kis választó kapcsolónkat, amivel az üzemmódot tudjuk választani, hogy első kerekesben, automata 4x4-ben, differenciál zárral szeretnénk menni. Van egy 6 sebességes kéziváltónk, bőrözött szoknyával, jó fogású karral, króm tetővel, automata klímánk van, természetesen ezek már a fémes klímakapcsolók, nagyon-nagyon jó érzés a fogása, finoman pattog. Itt van egy sor gombunk, van ESP kikapcsolás, a 4 oldali kamerának a váltogatása. Ez nagyon érdekes, főleg erdő között, mikor a fák között kell elsurranni, akkor az ember hasznát tudja venni. Van parkolás segítő rendszerünk, központi zárunk, vészjelzőnk. Ezen kívül van egy Eco gombunk, amivel körülbelül egy olyan fél literes fogyasztás különbséget tudunk mínuszba kicsolni, de én nem ajánlom senkinek, sokat elvesz a vezetési élményből, és annyira nem esznek sokat ezek a kocsik, hogy érdemes legyen bekapcsolni. Ezen kívül van egy start-stop rendszerünk, amit a piros lámpánál ugye automatikusan megáll a kocsi, visszaindul. A benzinesnél tényleg ezt jó használni, dízelni a turbót elég hamar kikészíti. Mondjuk ennél is felforrósodott turbónál én sokat nem használnám, úgyhogy de ezt mindenki döntse el magának. Valamint benne van a lejtmenet vezérlés is, ami tényleg egy nagyon sáros, nagyon-nagyon meredek terepen jó tud jönni. Megkaptuk a szokásos LG navigációs rendszerünket, ezen navigációt tudunk állítani, a terepszögeket meg tudjuk nézni, hogy az autó most pontosan hogy áll a terepen, fokokat, minden érdekességet. A szellőzőink azok kis kromcsikkal vannak körbevonva, de pofásak, jól néznek ki. Az ajtónkon is az az anyagrész, ahová könyökölnünk kell, az puha, másképp minden eléggé kemény. Az ajtónyitónk ugyancsak króm, van egy nagyon-nagyon jó fogású kormányunk, bőrözött külsővel, tempomat kapcsolóval, sebességkorlátozással, beszédfelismeréssel, valamint tudunk járkálni a kis komputerbordunkban, amit a két analóg óra között találunk meg. Itt nyomásérzékenységet, pillanatnyi fogyasztást, átlagfogyasztást, trippet, tehát mindent végig tudunk pattogtatni, meg tudjuk nézni. Az órarendszer szerintem még mindig ez így nagyon szép és jól átlátható, 100-szor jobb, mint a régi Dusterekben, amilyen van. Tényleg ez már kényelmes a szemnek is.
Erről felől találjuk a Despot monitort, vagyis a holtér figyelő rendszert, amely a tükrökbe beépített kis ledekkel jelzi nekünk, hogyha valaki holtérbe lépett, nehogy elüssük, átgondolt és előzékeny lépés, hogy ezt beletették, start-stoppal indul az egész autó, van egy ilyen kis kártyakulcsunk hozzá, keyless entry, tehát ahogy közeledünk vagy távolodunk az autótól, azonnal nyitja és zárja, nekünk semmit nem kell csináljunk, csak a zsebünkbe kell legyen a kulcs. Kaptunk ide előre USB-t, szivargyújtós töltőt, 4 darab elektromos ablakunk van, elektromos tükörállításunk. Na, ezt is megértük. Próbáljuk ki, hogy megy a 150 lovas Duster. Első lépésként vigyük ide hátra egy kicsit a miénkre, a terepesebb útra. Fú, baszki, ez nagyon megy. Nézzük meg, mit csinál itt. Lemegyünk egy kicsit vele az útra. Hát ezt még igazán nem is lehet terepnek nevezni, de nagyon jó, szuper áll a gép. Be van kapcsolva az automata 4x4. Most lájtos 44 lapjuk a mezőn. Van egy jó kis út. Nézzük meg, hogy hol vezet. Nézzük meg, itt lemegyünk a kert mellett. Valahol úgy is találunk egy jó kis kiutat. Itt visszamegyünk. Oda kimegyünk a dombra. Tudom, most 10-en bekommentelitek mindjárt, hogy itt egy Ladával is el lehet menni, vagy egy Logannel, de nem ugyanaz a feeling, azt elárulom. Hoppá, itt van egy nagy kő, azt kerüljük ki. Jó. Na, nézzük, hogy hol tudunk elmenni. Egy nagy fa keresztbe van rakva. Aha. Tehát ott vissza volt az út. Itt keresztül bukkanunk. Pont nappal szembe, biztos sokat láttok belőle. Jó kis utak ezek. Bemegyünk most szépen a fák közé. Azért érzik ez a 150 ló, tehát ránt egyből. Hát ennek az autónak egy ilyen út meg se kottyan. Most gondolkozok, hogy kivigyem a crosspályára ezt is. Menjünk végig. Ez most a miénk a tesztautó. Na végre egy kis sár. Nézzük, hogy birkózik meg. Hát simán. Lazán. Hát ez nem kihívás. Nagyon szép az út itt azért. Jóképű gödrök. Ilyen-olyan földútrészek. Ó, de szép.
vezetni ezt a kocsit. Szeretem a dízelt, sőt híve is vagyok valahol az 1.5-ös DC motornak, de ez ahogy reagál a gázra, azért ez egy más világ. Na nézzük, vegyünk be egy kicsit oda a sárosabb részre. Itt már az egy fokkal érdekesebb. Járnak erre favágók, mindenféle. És megyünk az útról, hogy ne a nyomba menjünk. Eszméletlen, tényleg jó. Csapjuk vissza a nyomba mi is. 204 centis, vagyis 204 mm-es hasmagasságunk van, úgyhogy ez bőven bele kell férjen. Majd itt megállok a dombtetőn, megpróbálom érzékeltetni, hogy végül is milyen terep ez, mert nem tűnik olyan durvának, de azért már az. Annyi, ami egy nagy előnyünk, hogy csontszáraz. Most első vezetés után csak azt tudom mondani, hogy az autó nagyon-nagyon jól teljesít. Ugye a terepképességeiről már a régivel kapcsolatban tisztában voltam, de hogy ez a motor hogy viselkedik a terepen, azzal nem. Hát megállja a helyét, tényleg ez a legjobb motorna. Szerethetjük a dízelt, minden. Én sem vagyok ennek a dízel botránynak a híve, szerintem is egy nagy hiszti az egész, de ez a motor csendes, nyugtató, nem rázza a kasznit, azonnal reagál minden egyes gondolatára az embernek, és így még egy dinamikusabb autót sikerült a Dacia összehozzon. A Duster eddig is nagyon szerethető autó volt, ugye egy éven belül felkerült az európai lista top 5-jébe, tehát a gyár nem győzi gyártani, mi is ebből adunk el a legtöbbet. Mindenki keresi, meg van érte őrülve, de egy praktikus autó a józan ember választása, tehát nem kell egy 50 000 eurós chipet vegyünk ahhoz, hogy ki tudunk jönni bárhova, ezzel meg lehet tenni, negyed annyi pénzből szinte.